Nagyon kellemes szép estét kívánunk újra hétfő után csütörtökön is. Kuti Horváth Csaba, majdnem Bencsi Imrét mondtam, de nem, mert Fáimul ez András és jó magam Zsebe József mindenkit üdvözöl, aki itt van a tévé előtt. Szia Csabi! Egyre szagos benzingőzös jó estét kívánok! Hallod? Mikor akarod elfelejteni ezt a köszönést? Ez nagyon rossz! Ez nagyon rossz! Na mindegy, hol tartunk? MTCC, szia amúgy, tehát na. Amíg a nézők vevők rá addig. Majd kiderül. Közben anyám piszkál, egy pillanat türelmet kérek. No tehát akkor közben elkezdődött az időmérő edzés. És elnézést kérek. Is nézzük a 4. helyen haladó Vodút. Ő fogja megkezdeni az időmérőt a Peugeot-val. Na, akkor, és eközben nézzünk egy hotlapot, levadászom, mindjárt, egy pillanat. Közben nekem meg is van nyitva. Autodromo Internacional Nelson Piquet egyet keres majd. Eltűnt az egerem, az lehetséges? Az. Az R-faktorban. Az R-faktorban? Igen. Írni se tudsz semmi? A részgombot megtalálom. Tehát ja. Mindegy, majd ezt megoldjuk akkor a vármap alatt. Most nem akar összeállni ez a történet. Na tehát egy körös időmérő ugyebár mint megszokhattuk. Na, visszajött az egerem. Wow! Getfly vezeti amúgy. Egy 14.830-al. De Voodoo nem sokkal van lemaradva, 18.000-tel. Egy 14.848-al. És őt egy 14.884-el Giorgio követi. Úgyhogy ha ebből indulunk ki, elég szoros időmérő várható. És Voodoo már meg is kezdte ebben a pillanatban gyors körét a 88-as számú fekete-sárga Peugeot-jával. És 16-an voltak hotlapon. Hát Norbi nincs a bajnokságban. Ez úgy néz ki, hogy ez neki nem jön be. Norbi tehát úgy néz ki végképp. Szögre akasztotta V8-asát. Én nekem ma itt semmi nem működik. Semmi az ég egyet a világon, de nem baj. Mi történik ott, drága barátom? Hát az RFD Hudom úgy döntötte, hogy ő önálló életet él. Ó, Voodoo lesodródik egy kicsit az ívről, de sikerül összeszedni a Peugeot-ját. Nem baj. És közben már a harmadik szektorban 21.704-es második szektort jött, és ezt nagyon elfékezte. Ó, ezt is, itt is lesodródott rendesen. Hát ebből viszont nem lesz egy 14.8, az már biztos. Ebből 16-os idő lesz. 15 vége. Nem sokat tévedtem, második helyen jön Getfly. Így van. Akarom mondani, befutón van. Nem, Getfly még csak kivezető. Kopi, 6. helyen van Kopi a legközelebb a befutóhoz, középső szektorban 1 másodpercet kap. Jó, a 8. helyen Makáku. Igen, Makáku is bement. Most 3. helyre jött. Ha nézzük, 5. helyen nem, ő Getfly. Na ki van legközelebb akkor a befutóhoz? 8. helyen Kopi. Így van, Kopi. Aki viszont 2 másodperccel van már Giorgio-tól. Úgyhogy nem most fogja a világot megváltani. Hát majd így, hopp! Ő meg tudja fogni. Na itt egy picit majd hozni fog. Na ez szépen összeszedte viszont. 2-3 tizedet szerintem ezzel javítani fog. És... Ó, 17-5, nem. Hú, de nem. A 8-as pozícióban van befutónk, Tomi 78 nevén. Akarom mondani... Tomi 78 a befutó, na, össze kell szedni magam. Hát Tomi 78 az pont befutó lesz, ezt jobban nem is mondhattad volna, aki bejön a második helyre. De jön a 8. helyen Bandi. Újra, Bandi. Ő pedig bejön a 15-8. És hát akkor megint 8. hely Getfly. És már csak Getfly csak 2 tizedre volt az első szektorban, 24.500-zal. Na akkor már csak Getfly-ra kell várni. Ő fogja lezárni az időmérőt. A második szektor az nagyon sok mindent eldönthet. Érdekes, ha itt ezt a jó ívet, szóval ezt a kanyart jó íven beveszi, akkor 4 tized hátrányba kerül. Hát akkor ez nem jött be, amit mondani akartam. Hát nem jött be, amit mondani akartál, már középső szektorban 4 tized volt a hátránya. Azt ezen a rövid pályán, ha megveszekedve, őrülve, keresztbe kasul cikázik, akkor se tudja ledolgozni. Hát igen, ez a rövid pályák hátránya, hogy
hogy a hátrány nem igen lehet ledolgozni, ha már azt összeszedte az ember. 15-6. Mutatja jobban, igen, hogy újabb 2 tizedet kapott, az összesen 6 tizedet, de ezzel a második helyre még mindig jó. Így van. És akkor a végeredmény Giorgio nyert 15-0-val, a második helyen van Getfly 1.15.666-tal, a harmadik Tomi 78 1.15.688-al szoros, a negyedik Voodoo 1.15.7-tel, az ötödik Bandi 1.15.8-al, a hatodik Kopi 1.17.5-tel, 1.18.0 van Makákónak. És Zsozsesz volt valami 1.26-os igen, 1.26-os idővel, és jó páran nem futottak mérkört. Én pedig elmegyek egy R-Factor restartra, mert nekem ez így nem tetszik, hogy nincsen RFD-n hudom. Ez itt a reklámhelye, köszönjük. Várunk vissza. Thank you, the Corporation gépet nem restartolok, csak R-Factort. Ja, értelek. Car 2, radio check. Car 2, radio check, to go. Car 2, car 22. Car 2, check, check. Got me, mate. Yep, all good. GT, radio check, please. Yes, mate. Move. Radio check, James. Radio check. Yep, got you there, matey. Good morning, Macca. Lovely sunny morning it is here in Bathurst. Where else would you be, mate? Where else would you be? Copy that. Fuel position 2, please. Hit exit. Now open. James, right-hand side of the grid, mate. Slow it down, keep coming. Another metre, another metre. Yeah, stop right there, mate. Perfect. Just so you know, mate, it's all main drivers except the Triple 8 cars, PD in front of you and Luffy behind you. Yep, okay. Good luck, mate. Fuel for 1. Simple, thank you. Grid set. Sorry, loose in the back. I'm not sure what happened. Did you get it back, mate, or is it stuck? Land hit the wheels bit just right over the top. No, sorry, guys. We'll go straight into the garage, mate. Looking over. Just inside, mate. We'll have a look what we got. Yeah, more straight for me, please. On the breaker. Start up. And when you're running here, just run the axle for me, please. Get going faster. Bit more. Bit more. Get going. Start it up. Just make sure it feels alright, especially the rear end. 28 to go, James. We are position 3 on the road. Stay calm, James. Stay calm. Be smooth, mate. James, everyone's trying to stay still now, mate. They're on the wing cup to stay still. Mate, copy that. You can do a little bit more. Just a little bit more, mate. That was great. Radio check there, mate.
At 18,000 revolutions per minute, this isn't music. This is the scream of science. At 18.
Hajrá! Itt vagyunk, úgy látszik. Na hát akkor csókolom, és hamarosan kezdődik a futam. Csabika! Mond. Kuti Horváth. Itt vagy, nagyon el vagy csendesedve. Mi van? Meg itt egy hideg sört, aztán elámosodtál? Egy sörtől szégyen lenne rám nézve. Na hát. Végülis? Na hát, szépen nem, hát sorakoznak ki szépen a rajtráncsa a fiúk. Ugyebár Zsozsesztól lefele nem mentek ugye kört, ugye Donnyho, Darkside, Whiteside és Buhert Csaba. Nem ismerős neked ez a Donnyho nevezetű Donnyhóra vissza is akartam térni, igen, hogy nekem nagyon gyanúsan ismerős az úriember. Nekem ismerősnek tűnik. Hát igen, a Milligangból ismerősnek tűnik, aztán lehet, hogy nem ő, de... Hogy vajon nagyon... ő-e? Igen. Nem tudom. Igazából fogalmam sincs. Ezt valamilyen utómódon biztos meg fogjuk tudni. Biztos, hát majd a futam után megkérdezzük. Na de hát akkor ugyebár repülőrajt. Repülőrajt és már el is... És Linear Racing 1-3. És amíg ők végig mennek -6-tal a körön, addig... hol is van? Itt a pontverseny. A pontverseny, Giorgio vezeti 103 ponttal, Voodoo előttekinek 100 pontja van, Tomi 78, 84, Getfly 70, Dani 68, Kopi 65, Buhert 65, Turi 62, Bandi is 62, Makákó is 62, az a jószoros, Zsosesz 40, Norbi 31, Mati 21, 17 van Dodinak, G-Style a 15. 12-vel, 16. Benga 10-zel és 6 pontra van Dietrichnek. Hát milyen meglepetésre a csapatversenyt a GF Racing vezeti 162 ponttal, Linear előttekinek 154 pontja van, Eurofarma a harmadik 105-tel, Prati Donna Duzzi Racing 103-mal a negyedik, 99-en az Officer GP-nek az 5. helyen, 6. helyen van a Medley Full-Time Sport 65 ponttal, 7. BMC 62-vel, 7. 8. Red Bull Racing 62-vel ugyancsak, 9. RCM Motorsport 31-vel, 10. Mobile Super Pioneer Racing 18 ponttal és Shell Racing a 11. 17 ponttal. Hát ez a pontverseny. És hamarosan kezdünk is. Így van. Talán igen, a safety car már lement, és itt fordulnak rá a célegyenesre, ugye már így van. Hát a célgörbétől van zöld zászló. Hát, igen. Tulajdonképpen igen, ilyen célgörbeszerűség van itt is. Még ott áthaladnak majd ez a szép fehér vonalon. Így van, és amint Giorgio áthaladt, akkor mehet is a 6-6. Így van. Na ebben a pillanatban a zöld és Getvány jó rajtot kapott el, vagy Giorgio aludt el nagyon. Mert jönnek rá, jön mögötte Voodoo. És Bandi kívülről jön be a harmadik helyre. Leszorult végül, és Bandi kívülről bejött a harmadik helyre, ahogy mondtad, így van. Az szép húzás volt, de Voodoo mindjárt vissza fogja szerezni a pozícióját. Valahogy ereje vesztett lett, és Voodoo belehagy Bandiba! És belehagy Kopiba is! Kiüt mindenkit Voodoo! Úristen! Voodoo nagyon elfékezte, tömegbaleset. Ó, Makákó, Benga, Benga nem keveredett bele. Makákó annál inkább, aki fűnyírót játszott, ér vissza a pályára, és majdnem megcsúszik még ott is. Na de visszatérve a rajtra, Giorgio elaludt egy Peppet, nagyon elaludt Giorgio. Giorgio elaludt, viszont úgy látszik, fel is ébredt azzal a lendülettel. Getfly most elfékezte. Getflyra. És mögöttük pedig Bandi jön. Ő se egy lassú tempóba. Hát igen, erre számítani lehetett az időmérő alapján is. Whiteside pedig Zsozseszt a 7. helyen előzi meg, és ezzel át is veszi a 6. helyet. Egyenesbe lesprintelte gyakorlatilag. Whiteside is egy újonc lett, mert még eddig nem találkoztunk vele. Sőt, Darkside is, számomra legalábbis. Hát, én nekem ez esett, hogy honnan van. Hát a Darkside és Whiteside. Igen, hát ugye? A Star Warsból. Legalábbis véleményem szerint. Két oldal képviselete egy csapatba, a Hotcar Competicoes-ba. A hottentották és a mottentották. Hottentották, igen. És Kopi kívülről elment Donnyho mellett, és Buher Csabát támadja most már a 9. helyen. De most lemaradt tőle, és Donnyhót pedig Voodoo autózza körbe. Na de, Whiteside-ot is utoléri lassan Zsozsesz.
Így van, de egyelőre Voodoo viszont Kopit vette célba. Na de kapcsoljuk vissza a második helyre, ugyanis Giorgio nagyon ott van már Getfly mögött. Sőt, Getfly is nézzük ezt, Giorgio-nak jobb lesz. Giorgio jobb íven van. És el is megy. Elmegy, igen. Megvan Giorgio-nak push-to-pass-szal, így van, látszik. De Getfly egy meredekebb féktával megpróbálva megelőzi Giorgio-t, de nem sikerül a manővere. Pedig végig jó cél, de hogy nem sikerül. Jobb volt a kigyorsítás. Csak jó sikerült Getfly-nak a terve. Na, szép kis oda-vissza előzgetés. Megy első két helyen, Getfly pedig elfékezi, és Giorgio szinte Kasnin fordulnak el a következő kanyarra. Ahol Giorgio van jobb íven, de itt Getfly kerül előnybe. És be is és már Bandi is támadja Bandi őket. És Tomi 78 is. És Tomi 78 is, így van, egy 4-es vonat alakul itt ki. És Bandi, mint hogy egy kicsit könnyített volna az autóján, egy pár alkatrészt elhagyott itt menet közben. Föl is gyorsult tőle. Emléktelenül onnan, hogy repülnek az alkatrészek a kocsiról, vagy csak a pályáról, de... És föl is gyorsult tőle, mint láthatod. Na jó, az én a Linear Racinget úgy nem nagyon, jó akarom mondani, a GF-et nem nagyon feszegetném, mert jó szokásuk spórolni a futam közepétől. Hát igen, főleg úgy, hogy Voodoo már a 7. helyen halad azóta. Átlépte Buher Csabát is. És ahogy jól látom, a GF Racing-től csak ő van most itt. Igen. Igen. Mind a két lineás autó itt van, Bandi! viszont a nagyobb rivális. Bandi mit csinált? Hát egy kicsit odaverte a falnak és Darkside megy el mellette. Darkside pedig megszerzi tőle. Én vagyok az apád. Jaj. Azt hiszem Whiteside-nak üzenné inkább. És Whiteside előzi Zsozsesz. És akkor kapcsoljuk gyorsan a 7. helyre. 8-ra ugyanis Voodoo jön. És Voodoo és Zsozsesz, és ott valaki elfüstölt elő, vagy csak nagyot fékezett? Nem, csak nagyot fékezett, és Buhert akarna beférni Voodoo mellé, de nem sikerül. Nagyon agresszívak mind a ketten, Voodoo is és Buher Csaba is. Ezek csak Manitou jelei. Ja igen, Manitou kincse. És Giorgio is Getfly szélesebben fordul, de Getfly védi az első évet, és majdnem neki is megy hátulról Giorgio, de időben rápöccintett a fékre. Hoppá! Kopi pedig felszállt Kozik Buher Csabára a 10. helyen. Voodoo pedig most megtámadta Zsozseszt, most megtámadta és előzte. És most már Whiteside-ot támadja hamarosan. A halkamra vettelek közben, Csapika, mert annyira kiabáltál már itt a fülembe, hogy félelmeink voltak itt a sötét szobába. Jaj. Elkezdtem a hátam mögé nézni, hogy ott legyen a Hakeszmera, mert akkor gondok vannak. Na kérem szépen, és Giorgio még mindig nem tudta megelőzni Getfly-t. Remélem akkor még nem nyerte vissza a látását, ha ott van. A Vakeszmera, de nem hiszem, na mindegy, úgy sem menjünk vele. Ja, a Vakeszmera, jó. Ez megint ügyes volt tőlem. Semmi baj. Na de hát Bandi hibájával a sorrend a következő, hát Giorgio és Getfly fel vannak egymással. Jön Tomi 78 a 3. helyen, Darkside a 4. Bandi, így az 5. de erőteljesen érkezik Darkside-ra. Ki nem biztos, hogy sokáig maradott, de is ott marad. A 6. Whiteside. Ez mindig megmosolyogtat. Úgy van, hát Zsozsesz a 7. eddig a pillanatig, mert elmegy mellette Voodoo. Tehát akkor ő lett a 7. 8. helyett, Zsozsesz helyett Buher Csaba. Buher Csaba most elősi Zsozsesz kívülről. A Zsozseszen nincs szerencsénk, de most már csak tudjuk konferálni őt is. És így a 9. És akkor a 10. Kopi, 11. Don Hiho. És 12. Benga, aki a pálya széléről tér vissza. És most a szép, bullos festéssel. És a 12. a Makáko és 13. Benga. És ennyien vannak versenyben. És Zsozsesz mindjárt Kopi is átlépi. Na de kérem szépen, kapcsoljuk a 7. helyre, ugyanis Voodoo erőteljesen elkezdi a pályáról már letolni Whiteside-ot. Hát hiába, egyelőre nem az erő nyerő oldalán áll. Nem mindig a Whiteside a nyerő.
Hát igen, ez Darkside 4. helye példázza jól. Igen. Pedig szólt, hogy álljanak át a sötét oldalra. De még mindig jobb, hogyha East Side és West Side lenne. Oh. És a Ricsi. Ez nagyon rossz volt. Szerintem még belefér. És közben Giorgio megelőzte Getfly-t. És ellépett egy 1,2 másodpercre. Na most, ebből ne vonjunk le messze menő következtetéseket, ugyanis akik látták a korábbi műsorokat, tudhatják, hogy azért Getfly és Tomi 78 elég erőteljesen Norbi és Dani párossal együtt, akik nincsenek most itt, szeretnek azzal játszani, hogy hát nem használom a gázpedált, hanem alátámasztok egy ilyen, mit tudom én, vaslemezt, és hát csak félgázzal megyek, és így is adok egy másodpercet a mezőnynek a másfél helyet. És Bandi elment Darkside mellett most már. A línások szeretnek ilyet játszani. Így van. A Lina is és a GF is. Bandi hambaiból támadva föl, igen. Bár a GF most nem a spórolós formát játsza, most erőteljesen Whiteside-ot támadja, Modus személyében. Igen, igen. És talán el is tudja most dönteni a csatát a maga javára, de Whiteside elég ügyesen tartja maga mögött viszont Voodoo-t. Pedig ez nem egy egyszerű feladat, és majdnem el is kiabáltam ezt a dolgot. És megjegyezném, hogy Bandi, aki hát ipari mennyiségű alkatrészt hagyott nála az autójáról, egyre gyorsabb. Én szerintem még kétszer-háromszor lekocolja a falat, elhagyja az ajtót, motorháztetőt, hátsó szárnyat, és megnyeri a futamon. Hát látod, könnyebb kaszni, jobb gyorsulás. De szerintem azt a diffúzort is dobta a és akkor na, rögtön föl is száll. Ha megkapja az engedélyt. Igen, és akkor megy a Brékot 1169 felszalási engedélyt kérek a hátsó egyenesben. Azonosítatlan kék Chevrolet-et láttam utoljára a légtérbe. Így van. Na és Voodoo a 6. helyen nem tudja megelőzni Whiteside-ot. Igen, ami meglepő egy kicsit talán. Az közel volt a falhoz. Na de most jobb ízre kerülhet. Úgy tűnik oktat az új fiú. Ha csak jól védekezik. Voodoo! Voodoo pedig majdnem el is fogta úgy, ahogy van. És Zsozsesz a pálya szélén a 9. helyen, aki most már 11. helyre esett le. Chevy fűnyíró. Ott összeért a két autó. Hát ez lett a vége, Zsozsesz vissza a rövidebbet. Hát ennek behorpadt az orra. És a két linás autó meg elkezdte támadni egymást akkor. Támadja egymást a két Linea? Igen, Linea. Amúgy megjegyezném, hogy a korábbi versenyekből tanulva nem feltétlenül csatáznak ők, hanem benzinspórolnak. Csak kis mellékág. Ugyebár volt már korábban ilyenről szó, interjúk alatt, hogy beszoktak állni egymás mögé és szélárnyékoznak. Az is elképzelhető. Volt már például a második, harmadik futamon is ezt játszották. Getfly lassabb, mint Tomi 78, ez már nyilvánvaló. De a Tomi 78 nem erőlteti a megelőzését. Tehát, hogy annyira meg akarná előzni, már rég meg tudtam volna, mert körökótó ott van mögötte. Azt a tempót tudják diktálni, hogy látótávolságban van Giorgio. Igen, nem nagyon hagyják meglógni, és ez a két másodperc, ez még nem egy olyan idegtépő távolság. Így van, ez fixálódott 1,6 és 2,2 másodperc között. Tehát kedves operatőr kolléga, nem kell nekem itt szívinfarktust okozni. Sose ez pedig. Na és nézzük Tomit, de nem akarja megőrizni. Nézd meg, és elveszi a gáz kigyorsításra, el tudja menni, de nem! Így van, nem. Nekem van igaza. Nincsenek csatában, ez egyértelműen látszik. Ez csapatmunka. Ez kőkemény benzinspórolós csapatmunka. Legalább 3-szor vagy 4-szer el tudott volna menni, na most ezzel nézzük csak az a 7. helyen Voodoo-t, mert ő meg lehet, hogy átlépik most Whiteside-on. És akkor befejezem az előző gondolatmenetet, bocs Csabi, hogy ezzel az a probléma, hogy Bandi drasztikus érkezik meg rájuk.
Most! Hát, ezek a srácok nem viccelnek. Hát Whiteside se. Elfékezni. Elrontja. Ennyi volt. És akkor Oda mehet tovább. második, harmadik, negyedik helyre. Na itt a kérdés, hogy ilyenkor mit csinálnak? Ugyebár, hogy Getfly elengedi Tomit, és akkor Getfly fogja Bandit, vagy hogy legyen vajon? Az előbb már összejártak a srácok. Itt Getfly és Tomi. Nem hiszem én azt, hogy Tomi nagyon meg akarja Getfly-t előzni. Tehát, Nem. Tomi fogja Bandit akkor viszont. nem, Bandi fogja Tomi. Bandi majdnem el is csúszik. Bandi De fogja el Tomi. is csúszott. Nem Tomi Bandit, hanem Bandi Tomi. Kedves Csabi. Így Rosszul van. mondtad. Nézd meg, teljesen más éveket autózik kigyorsításon, Tomi. Mint Getfly. egy közben Giorgio előnye. Hát kíváncsi leszek itt a végére. Benga pedig átléptem a Kákót, vagy nem olyan biztos. Nem. De. Benga Benga a megelőztem a Kákó. 11. helyen előz. Előz, de a Kákó Ne. elég akaratos. Push to pass. Na most Hát, akaratos rövidebb a vagy. féktáv, szűkebben Mondta fordul, Benga. jobb a kigyorsítás. Hoppá, Na kérem Whiteside. szépen! Mintha egyre többet hibázgat a Whiteside. De van. Na most mi történik itt a Majdnem- platformon, amelyen elég fura majdnem- sorrendet írt ki. Majdnem megijedtem, hogy mit keres a sárga autó Getfly előtt, de semmi gond, csak Zsozseszt körözik le. Getfly és Tomi ment el mellette. Így van. Aki mondom, klasszikai műtétet hajtott végre a kocsiján és újra rendbe hozatta. Hát kíváncsi leszek erre a történetre. Közben a 30 körös versenynek a 11. körében járunk. Bocsánat, 12. 11 kört teljesítettek. Lassan fél távhoz érünk. Így van. Hát szépen lassan, igen, féltávhoz érünk. Muneznak pedig üdvözöljük a zsebcirkálóját. Onnan a háttérből. Aki nem érteni, így töltögött ott a fülembe, hogy majd megsük. Hey! Giorgio az első helyen nagyon beszitált. Hoppá! Tehát Na. nem ilyet üvölt, nem ilyet ugatott, hanem olyat ugatott, hogy tehát így megsüketültem majdnem tőle. Hát Giorgio is tudja, hogy nem nyugodhat meg. És akkor mondjuk a ettől. 6., 7. helye nem kopit lekörözik, elnézést, tévriasztás. Viszont Voodoo talán egyre följebb zárkózik Darksidehoz. Hát Voodoo-nak elég erőteljesen följebb zárkózik Darksidehoz. Jó, a Voodoo nagyon nyomja neki, van is miért, mondjuk. Hát szerinted? Hát... ebből még a végén dobogó lesz. Erősen orra orientálódik, 9 másodperce van az elsőtől is. Úgyhogy nincsenek messze a többiek, és még a felénél se járunk. Hát kíváncsi leszek én itt a 16. körtől, 17. körtől mi fog történni. Nézzük csak Voodoo köreit. Azt mondja, hogy 1.17 közepe vége, 6, hát van ám itt minden, 1.16 vége. De 1.17 közepe a jellemző rá. És Giorgio is 1.16. Így van az a legjobb köre, hát 1.17 közepe eleje ő is ezt megy, hát végül is tartja az elsőnek a tempóját. Sőt, még Aj, 5 srácok! hozott is rajta. Nem értem én ezt itt, Tomi, miért nem mész el Getfly mellett. Nagyon magatokra húzzátok Bandit, és már ott is van. Getfly Egyenlő. sokkal lassabb, mint Tomi, és mégse akarnak cserepet szerélni. Lehet, hogy Tomi úgy érzi, hogy nincs miért aggódni ettől még. Nagyon magabiztos saját magával szembe. Vagy csak úgy érzi, hogy ő jobban le tudja védekezni Bandit, mint Getfly. Hát nem tudom.
Darkside az elmúlt egy körbe Voodoo 1,1 másodpercet hozott rá 1,2-t, köszönjük szépen. Thank you for the corporation. Azt a tempót, amit Voodoo diktál, hát ez pokoli. Na és akkor most gyerekek! Nem lesz jó vége. Nehogy kiüssék egymást, nehogy az legyen itt a vége. Igen. Azért nagyon a penge élen táncolnak ezzel a manőverrel. Kedves Munez, mindjárt mondom neked az információt. És amíg Munez megkapja az információt, elmondanám, hogy Tomi 78-nak minden idegszálát be kell vetnie most. Baromi nagy koncentrációt igényel ez most Getfire-ra is figyelni, és közben Bandi leendő támadásait is állni. Hiszen arra szolgat föl. És ugyebár nagy az esély, hogy Voodoo-t is meg fogják kapni, amint átlépi Darkside-ot, és utol is éri Darkside-ot. Nézzük az 5. és 6. helyen Darkside-ot és Voodoo-t. Melyik elvakult meri vajon azt mondani, hogy Voodoo még meg is nyerheti akár? Ja, hogy ott? Elnézést kérek, kedves Munez. De 6-os darab szám. Darkside próbálja levédekezni Voodoo-t, de Voodoo szinte lepöcköli a pályáról Darkside-ot. Kegyelmet nem ismerve kezd el támadni. Elő a fénykardokat. Hol van légy? Lássuk, hogy a sötét erő vagy a Voodoo ereje a nagyobb. Most akkor mondja a kocsim a Voodoo, hogy jomba, megátkozlak, menj előlem, megátkozlak, menj el. Jól vagyok amúgy. És Voodoo, de szépen! Belekergette. Gyönyörűen megetette Darkside-ot. Hát nem megetette, hanem belekergette a hibába konkrétan. Eltolta a féktávon. Idézőjelbe. Na hát akkor Voodoo. De itt lesz izgalmas viszont a történet. Hát most akkor Tomiéknak el kell kezdeni nyomni. 16. körben járunk. Valami ébresztőt jó lenne, ha elkezdene trombitálni Getfly-nak. Tudják ezek a srácok, hogy mi a helyzet, mert egy szobában vannak teljesen, tehát... Minden bizonnyal. Hát Getfly alatt az a Chevrolet? Igen, az nagyon mozog. Hát túl korán kezdett el mozogni, most járunk féltávnál. Az a baj, hogy már 4,5 másodperc Giorgio előnye. Hát ez így sehogy se jó, egyelőre nem tűnik kifizetődőnek a dolog. Jó, hát ismerjük a Lineának ez a nagy fegyvere, hogy elhiszik, hogy ebből és már akkor nem lesz most semmi. Most Tominak meg lesz. Most meg fog, nem, és nem megy el mellette. Hát úgy rúgdék rá a gázra, ahogy kell. Na most meg lesz. Na most. Most már el kell engednie. Most már el kell engednie a Tominak, Getfly-nak Tomit. Igen, észlelték, túl sok hogy forog kockán Giorgio nagyon kezd elnyúlni. És gondolom, Tominak innen még van esélye utolérni őt. Hát, vagy most elkezdjük azt játszani, hogy Getfly-nak spórolnak benzin, de akkor agyvérzés kapok. Hát, akkor én is. Mert Getfly egy szemeldit nem marad le Tomitól. Egyre gyakrabban kezd el szignálni az a Chevy. Hát azért Tomi jobban rajta volt, mint ő most. Na igen, hát Tomi ott volt a lökhárítóján konkrétan, olyannyira. Egy 8 körön keresztül. Tomi most már Voodoo alatt is mozog már az a Peugeot. Ezen meg nincs mit csodálkozni, hogy ez így van, hiszen Voodoo szinte két lábbal állt a gázon eddig. Meg még most is.
Tomi nagyon elkezdett elszakadni, már 8-10. És Bandi viszont meg kezd egyre jobban fölzárkózni Getfly-ra? Nem, optikai csalódás volt innen Voodoo szemszögéből nézve. És jönnek föl Giorgio-ra. Elkezdte nyomni a két, hát ez kész. Na, 4 másodperc alá szökött. Elkezdte nyomni a két ideás. Tomi hátránya, igen. Getfly hátrány nagyjából konstant is lett. De Tomi 78 bement már 3,6 másodperccel van tőle. Egész pontosan. Hát Tomi most az elkövetkezendő 13 körbe, 12 hát és félbe. Innen még Szerintem kiukaszta a padlóra, vesz flexre egy lyukat, és betonig nyomja a gáz. És még lábbal is hajtja 20-ba mellé. Az biztos, Flintstone. Bandira megjött Voodoo. Így van. Meg Bandi megérkezett Getfly-ra. Na, elő a popcornt. Hát az a Voodoo távolság az eddig is ennyi volt amúgy. Itt megállt valahogy viszont Bandi a tudománya. A Bandi viszont tényleg ott van most már Getfly lökösén szinte. Tomi már 3-3-ra van. Voodoo megszórja az árkokat a Bandiékra, véletlenül. Magic people, Voodoo people. Morbolja az imákat a kormány alatt. Bevetted az esti gyógyszert? Nem még, nem még. De már elő van készítve. Nincs 3,2. Tomi hátránya már. Tudod, FM 2012 egy picit az agyamra, mert mindenhol ilyen pöttyös labdákat látok. Hú, gyerekek. 2 kéket, 1 sárgát, meg 1 pirosat még szükség esetén. Úgy van. De a zöldet fogom bevenni, mert azt mondták, hogy ez a jó. Mint a fűcíne. Jó van, te már menthetetlen vagy tényleg. 2, nem, bocsánat, akarom mondani, 3,2. Igen, de most már én kijelzőm szerint 3,4-re növelődött Giorgio előnyre. Hát majd 3,2 volt. Az időmérőpontnál, hogy mennyi. Én aktuálisat nézek, tehát nem időmérőpontra. Ja, értelek. Ez na, 2,9. 2,8. Hát a lényeg ugyanaz. 2,8, igen. Hát a lényeg ugyanaz, hogy jelentőset ugrott Tomi 78 és Getfly, akit húz szépen magával. Jobban működik így ez a történet, ahogy előbb. Ó, Getfly, óvatosan azért, fiúk. Na, Bandit viszont elkezdte Voodoo aprítani. Van egy olyan sanda gyanúm, hogy nem nagyon fog Voodoo tudni a két lineával mit kezdeni. De nem hiszem, hogy eléggé verhetetlen védelmet alakítottak ott ki. Bandinak se sikerült. Még csak egyik őjüket se megelőzni. És hát Voodoo pedig Voodoo-nak meg egyelőre még szembe kell nézni Bandival is. A kanyargós részen megjön Voodoo Bandira, de a hátul ellóg Bandi tőle, és most de most Bandi hibázik. Még jobb lett a kigyorsítás, hogy szélesednek kanyarokat. Hát ezt nem hiszem el. Hát ezt elhúzta a volna előtt a vicces mondatot most. Meg szerintem volt ebben egy kis pustupász is. Hát 3-3, 3-4. Hát Giorgio is oda lépett akkor. Egyszer. Hát lehet, hogy spórolósra vette Giorgio is eddig. Getfly megfutotta az eddigi Bandi legjobb pedig hibázott. első, igen. Bandi akkor áthibázott, hogy Voodoo el is ment mellette rögtön. Így van. Ez most így hú. És ahogy szoktad mondani, end of career. Igen. Ezzel. A 8.-9. helyen Csata a Kopi előzi Buchertet. Na, ők már jó régóta el vannak egymással, itt figyelgetem őket. Na most Buchert áll előrébb kettejük közül.
egy Chevy és egy Peugeot párharca, és most kopiál nyerésre ebben megint, de leszalad a fűre. Tomi elfékezi a második helyen és jön Getfly. Elfékezi, de Getfly nem megy el mellette. Ami még egyelőre nem baj, mert ezzel Voodoo még nem jött a nyakukra. Hát gyerekek, Giorgio-ról ennyit. Ment egy pár spórolós kört, 1.15-6.86. Igen, Giorgio annyit autózott ki, amennyit kell, Tomi pedig visszaengedi Getfly elé. Hát ez ennyi volt, úgy néz ki. Hát igen. 8,5 körrel a vége előtt. 9-en. Igen, mondjuk ezt számításba vehettük volna, hogy mi van, ha Giorgio is spórol. Már 4-6, atya úristen. Brutális előny, és Tomi 78 nem véletlenül ment vissza Getfly mögé, mert Voodoo egyre közelebb kerül, egyre nagyobb fenyegetés jelent rájuk. És hát Tomi 78-at nem egy egyszerű eset megelőzni. Legerőteljesebb információnk szerint is 5-2. Jó mondod. Aktuális. Abszolút pontosak az információik, mert nálam is ugyanez. Két kör alatt 2 másodperc. 2,5. Nice. És 5-5 lesz, mire átér, 5.58 lesz, mire átérnek a célegyenesen, figyeld meg, 5-6. Én lecigázom magam, ha tényleg annyi lesz. Elvileg már átértek? De nem annyi. 5-2, maradt az 5-2. 3.15 tévedtél, no? Válaszoltok-e már a Ferrari-ra esetleg, vagy mi mindig nem jutottad el az önéletrajzot? Egyeztettem Stefano Domenicalival, azt mondta, hogy ekkora zsenét nem tudnak alkalmazni, nem tudnak megfizetni. Ja. Úgyhogy elbecsülhetetlen vagy minden másra, meg ott a Mastercard. Igen, így van. Úgyhogy most amúgy Alonso kért fel, hogy legyek a technikai tanácsadója, meg a verseny tanácsadója. Hát nem tudom még. Na, Voodoo! Voodoo ott van a 4. helyen már. Voodoo ott van és próbálja hibára sarkalni Tomiékat. Ez Darkside-nál működött is. Tomit már nem ilyen egyszerű megingatni, mondjuk. És ugyanúgy autóznak tovább, mintha... Semmi nem történt volna. Ez lenne a legtermészetesebb dolog a világon. Giorgio kiautózta ezt az 5,2 másodpercet és egy tapottat nem megy se előre, se hátra. Csak amit kell. Igen, Giorgio most mintha megint lejjebb lett volna az iramból. És én közben a Kopi Buher párost figyelgetem itt csendbe, amivel megint Buher van előrébb. Na de most nézzük csak meg a 8.-9. helyen. Itt most Kopi támadási pozícióba kezd kerülni. És kívülről próbálja Buhertet megelőzni. Nem tud elmenni Buhert mellett már körök óta. Legalább egy 8-9 kör óta nem tud elmenni Buher mellett. Igen, illetve egyszer sikerült, annak is ő lett a vége. Hoppá, de most Buhert leszaladt. Buhert hibázott. Na most igen, Buhert szaladt le. Voodoo még jobban lemaradt Tomi 78-éktól. Hoppá, Buhert majdnem elkapálja Kopit, de szépen rendben megy tovább a csatájuk, és egy push-lupásszal megkínálja ezt a történetet, és visszamegy Kopi elé az egyenesbe. De hoppá, elmérte a féktávot, de Kopinak se eljött ki jobban a lépés, és megint Buhertnél van az előny. Perc türelmet kérnék, kifújnám a Nózima. Rendben van, és Tomi 78-ot megint elengedi Getfly. Újabb pozíció csere, Doninho pedig kiesett ebben a pillanatban.
Az első kiesünk. Azért én sokszor azt mondom itt egy mellékes információként, hogy néha behallatszon az operatőr, akkor viszont nagyon komoly történetek mindenkit. Ja, jobb, hogy nem hallatszódik, de rontaná az adás színvonalát. Kedvességet határtalan. Amíg távol volt, tehát történt egy Tommy 78 Getfly pozíciócsere. Itt volt, nem igaz, hogy távol voltam, itt voltam, csak lenémítottam a mikrofont, hogy ne hallatszódjon be a mikrofonba. Igen, kedves Munes, sikerült! Meg is törölgettem a szexi orromat. Igen, lerepült a sasisról a már időközben. Figyelj, Csabi, nem lett mindenkinek olyan nagy kampó horda zsidóra, mint neked. Kikérem magamnak. Ha már itt tartunk. Hát úgy látom, hogy itt... Hát én úgy látom, hogy Voodoo megint nagyon rárohan Getfly-ékra. Voodoo people, Magic people. Igazad van. Na meg lesz-e Voodoo-nak a második hely? És Getfly megvan? Nem. Megsúgom, hogy Giorgio 6,8 másodperccel vezet. Na igen. 27. körben járunk. Giorgio-nak aztán tényleg nincs még izgulni innentől fogva. Hoppá, Getfly! Getfly Getfly hibázott. Harmadik lett Voodoo és negyedik helyen pedig Getfly halad ezzel. Meg lesz Voodoo-nak a második hely. És meg innentől fogva, hát Tommy 78-al szerintem nem lesz ilyen egyszerű dolga, de én megmerem kockáztatni, hogy Tommy 78 előtte fog maradni. Én nem hiszem. Sokkal gyorsabb tőle. Hát visszaesett az utolsó helyig, ez szép comeback Voodoo-tól. Ha Giorgio-t kivennénk a pakliból, Igen. akkor meg ha Tommy 78-at megelőzi persze, akkor tulajdonképpen átgázolt a mezőnyön. Hát igen, így van. De egyelőre ez csak akkor valósul meg, ha Tommy 78 nem fog hibázni. Már pedig nem láttam sok hibát, illetve nem is tovább megyek, nem láttam hibát egyáltalán nála. Nem hibázgatott előtte Giorgio. Getfly. Igen, Getfly volt, igen, aki több hibát ejtett a vezetésében. És így 2,5 körrel a vége előtt én megmerem kockáztatni, hogy Tommy 78 előtte fog maradni. Én nem. Ó. Hoppá, na, a Getfly azért visszajött. Várjunk csak. Így már főleg nem lennék olyan biztosabb a második helyben, ami Voodoo-t illeti. Hopp, előttük meg. Majd most itt az egyenesbe. Előttük meg. Lekörözendő. Hogy ki van lekörözés Benga. előtt. Benga? Így van, Benga. Így van, nagyon elegánsan Benga. Hagyja, hogy elmenjen a 3 vitéz. Aki valami kegyetlen ádász csatát vitt egyébként a második, negyedik helyen. És Getfly kicsit átcsippentve a pályát. Próbál közelíteni Voodoo-ékra. De egyelőre nem sokat hozott a konyhára. Viszont Tommy 78 szépen feltartja Voodoo-t Getfly-nak. Aki ha élni tud a lehetőséggel, visszamehet Voodoo elő.
Most meg lesz Voodoo-nak. De viszont Voodoo-nak meg lesz. Kívülről Bemegy elé. megcsinálja Voodoo kívülről. Áj, nem jó kigyorsítás. De most jobb íven van. Nem tegnap kezdte Tomi 78-as Jobb íven van. És Tomi 78 nagyon szépen csinálják ezt mind a ketten, Voodoo és Tomi is. Szemedgyönyörködtető látvány. Egy kör van hátra. Egyetlen kör van hátra. És még korán sincs eldöntve semmi. Hát de az el van döntve, hogy Giorgio Max nyer. Giorgio győzelme, igen. De azon kívül itt még semmibe se lehetünk biztosak. Hát Getfly-nak Na az hát, már hogyha ezt viszont nem lesz meg. Tomi. Úristen, egyre nehezebben bírja Tomi, de még mindig nagyon jó. És még ilyen, most se hibázott. És most ott van az első élet! Ott szólva. Kívülről próbáltam meg Tomit támadni. Azt mondtam, hogy másik kanyar jön. Lehet, hogy De és most erre a kanyarra meg. gondolt. Erre a kanyarra gondoltam, igen. És az Voodoo utolsó is. előzés lehetősége Voodoo-nak, most az anyját is ki kell nyomni ebből a kapcsolódót. Már bocsánat a kifejezésért. Meg azt is, ami az anyjában van. És Ha már belekergeti itt Tomit, és Voodoo az utolsó kanyarba! Voodoo vagy Tomi vagy belső élet, Tomi 78 és Voodoo vagy a másodiknak! És Tomi 78 megvan! Atya úristen! Ez mibe futó volt? 3000! 3000 döntött a két versenyző között. Bandi az 5., Darkside a 6., Benga 10., 11., Makárkó ugye körhátrányba befutottak. Jön Whiteside a 7. helyen, Buher Csaba jön a 8. helyen. Kopi ott. Kopit jól ott hagyta. Kopi 9. Így van, Buher Csaba, tehát hát most már kimerem jelenteni a 8. és Kopi a 9. mivel És a az kiesőink? helyét se veszélyesre semmi. 12 És- Zsozsesz, és a kiesőink Don Hivo a 13. helyen, 14. helyen pedig én. Te is kiestél, Én is kiestem a fenébe. anélkül, hogy egy kört is megtettél volna. Hát Így ez van. tehetség kell, én azt mondom. Hát akkor gyűjtsünk infót a srácoktól, megyek és mondom nekik, hogy jöjjenek interjúra. Tehát Munez Rendben 2 van. perc múlva húzzál vissza, légy szíves, jó? Annyi se, 20 másodperc. Rendben van, mi pedig reklámozni megyünk addig is. Car 2, radio check, to go. Car 2, car 22. Car 2, check, check. Got me, mate. Yep, all good. GT, radio check, please. Yes, mate. Move. Radio check, James. Radio check. Yep, got you there, matey. Good morning, back here. Lovely sunny morning it is here in Bathurst. Where else would you be, mate? Where else would you be? Copy that. Fuel position 2, please. Hit exit. Now open. James, right-hand side of the grid, mate. Slow it down, keep coming. Another metre, another metre. Yeah, stop right there, mate. Perfect. Just so you know, mate, it's all main drivers except the Triple 8 cars. PD in front of you and Luffy behind you. Yep, okay. Good luck, mate. Fuel for 1. Control, thank you. Grid set. Don't tell me your name, I know I'm gonna change anyway to flip. Get the blame if I'm not the same, I'm on the end of the ring. Sure, what happened? Did you get it back, mate, or is it stuck? Just do it Land hit the wheels bit just right over the top. Sorry, guys. We'll go straight into the garage, mate. Just inside, mate. We'll have a look what we got. Steerable straight for me, please. On the brake up. Start up. And when you're running gear, just run the axle for me, please. Keep going faster. Bit more. Bit more. Keep going. Start it up. Just make sure it feels alright, especially the rear end. 28 to go, James. We are position 3 on the road. Stay calm, James. Stay calm. Be smooth, mate. James, everyone's trying to stay still now, mate. They're on the wing cup to stay still. Mate, copy that. Do a little bit more.
Na Csabi, előtted a lehetőség. Akkor meg is ragadom a lehetőséget. További kellemes estét kívánok ehhez. Visszatértünk tehát az interjúkkal, itt van mindhárom dobogósunk, a győztes Giorgio, és az Ádász csatában második helyet megszerzett Tomi 78, illetve a harmadik Voodoo. Na hát Giorgio, veled kezdeném akkor, haladjunk sorban. Hát mesélj nekünk a versenyről, az időmérőről, hát mi a taktikáról, mert hát már elhittük, hogy a két lineás autó följöhet rá, de aztán elkezdted veszettül nyomni. Hogy ez ilyen spórolós taktika volt esetleg? Köszöntök mindenkit! Hát az időmérőn sikerült összeraknom egy egész jó kört. Aztán már tapasztaltam ebben a múltban többször is az előző futamok alatt, hogy nem biztos, hogy rajt után jó az első helyen menni, mert Szélárnyék elég erős a módba. Aztán Getfly-nak sikerült elmenni. Így először úgy gondoltam, hogy picit autózott mögötte, aztán mondom húzottam magam Szélárnyékba. De láttam, hogy jóval gyorsabb tudok lenni, úgyhogy úgy döntöttem, hogy megpróbálom megelőzni. Aztán miután sikerült megelőzni, ott sikerült elszakadnom tőle, hát aztán a boostot nem nagyon nyomogattam, mert láttam, hogy nincsen rá szükség. Aztán gondoltam tartalékon a végére, hogy hát ha történik valami, akkor nem árt, hogyha van. Aztán a végén láttam, hogy már elég sok van benzinből még mindig, aztán elkezdtem nyomkodni, hogy haladjunk is valamerre. Hát haladtál is elég szépen. Végül engem legalábbis meglepett a dolog, hogy aztán gyorsultál. Persze megfordulhatott a fejemből, hogy vannak neked is tartalékaid. Mindenesetre én gratulálok ezért, mert én elhittem, hogy ez a tempó, hogy szép győzelem volt, gratulálok neked ehhez még egyszer. Na és akkor Tomi 78. És akkor Tomi 78 hozzád fordulnék viszont. Hát ott hol Getfly ment elől, hol te mentél elől, mennyire beszéltétek meg, hogy most ki menjen elől és miért? Jó estét, sziasztok! Köszi. Igazából nem beszéltük meg, tehát semmit nem szoktunk így a futamról, tehát mindegyikünk megy ahogy tud. De tehát nem volt semmi nem, abszolút. A verseny alatt köztetek? Abszolút, semmi, nem. Úgyhogy, hát nem tudom, úgy éreztem, hogy egy picivel gyorsabb vagyok, de annyival nem, hogy meg tudjam előzni, mert ahhoz maximum a boostot kellett volna használni. Egy-kétszer bepróbálkoztam, de akkor láttam, hogy ő is egyből elkezdte húzni. Úgyhogy nagyon esélyem így nem volt, arra vártam, hogy egy pici hiba, és akkor esetleg, és ez egy-kétszer meg is történt, akkor megelőztem, utána én hibáztam, akkor ő került előre. Hát mikor először megelőztem, akkor azért, mert láttam, hogy ugye az elején Voodoo hibázott, és egyszer csak feltűnt mögöttem, mikor Bandinak szólt, nem tudom, hogy összeértek-e, vagy mi történt, de azt láttam, hogy már ő jön mögöttem, úgyhogy nyomnom kellett, mert ilyen 2,6-3 másodperc volt talán a különbség, úgyhogy úgy döntöttem, hogy akkor inkább buszolok egy kicsit, de most már menni kell, mert Giorgio is leszakad, mert mi csak így veszítettük az időt, hogy egymással csatáztunk, tehát ezen nagyon sokat lehet bukni egy körön belül, hogy az egyik védi a pozícióját, másik próbál kibújni, boostolnak jobbra-balra, úgyhogy így a leglassabb egyébként. Úgyhogy aztán Voodoo fel is érkezett szépen. Hát a vége az nagyon meleg volt, sok mindenre nem emlékszek, de inkább most Voodoo mondta, hogy kicsit leszorítottam ott a vége felé, nem tudom, majd megnézem, hogy mi történt, de hát Giorgio-nak gratulálok, esély nem volt elkapni. Hát ez a befutó, ez nagyon jó volt a Voodoo-val, úgyhogy köszönöm neki a meccset, meg Getfly-nak is. Hát igen, 3000-et döntött köztetek, ha láttál. Igen, már a végén. Az a baj, közben nem láttam, tehát azt sem tudtam, hogy hányadik leszek, csak mikor kiléptem, akkor láttam, hogy 3000-et. A pozíció kijelzőt figyeltem, hogy mikor vált át, mert a hang mintha erősödött volna, úgyhogy azt hittem, hogy valamivel gyorsabb lesz. Hát szinte egyszerre értetek be a célba. Tudod mennyi az a... Csabika, tudod mennyi az a 3000-ed? 2,5 centi körülbelül. Tehát így egyszer értek be. Szabad szemben nem is látod szinte. Csak a kék Chevynek az orra az úgy valamilyen úton módon így előre nyúlt, rajta nyúlással nyert. Hát... És végül harmadikként, ugyebár Voodoohoz fordulnék, aki bár ha a fociban létezik meccsember, én most a versenyemberének őt kiáltanám ki, hiszen a rajtbalesetet követően az utolsó helyig estél vissza, és kis híján az egész mezőnyt átlépve jöttél fel aztán a dobogó legalsó fokára. Hát ez emberfeletti teljesítmény volt, hogy itt ez volt a taktika aztán, hogy nyomd ahol tudod, vagy volt ennél
észszerűbb dolog is ebben az egészben. Sziasztok! Meccsember, ugye akkor a loserét is ki lehetne jelenteni, mert az elején ráfékeztem szépen ott az első kanyarban, ráért a bal első kerekem a fűre, de épp hogy megcsípte, és én pont akkor nyomtam meg a fékpedált, hát szépen tikáztam jobbra-balra, hogy neki csúsztam Kopinak. Nem te vagy az első a világon, aki egy aranymálnával is, meg egy Oscarral is gazdagodik, úgyhogy egyszerre, úgyhogy gratulálok. Maradjunk az Oscarnál akkor szerintem. Igen. Taktika volt-e benne? Hát onnantól, hogy ott elbénáztam az elején, és neki mentem Kopinak, és visszaestem a végére, hát hogy gyorsan átgondoltam a dolgokat, nézegettem úgy a köridőket, miket megyünk. Aztán gondoltam, hogy egész jó kis tempót megyünk, de mégiscsak egy kicsit gyorsabb voltam ott a többieknél. Egy kicsit beragadtam az elején, de nem akartam boostolni nagyon, mert láttam azért az elejét még, hogy eléggé egybe van. Gondoltam, akkor nincs szükség még rá így korán előni az üzemanyagomat, a fölös üzemanyagomat, amit nem a futam erejére terveztem eredetileg se. És akkor szépen, hogy tudtam följönni. Majd utolértem Tomiékat itt a végén. Már láttam, hogy ez izgalmas lesz. Számolgattam az üzemanyagomat, hogy mikor lesz talán 4-5 literem, hogy akkor tudjam nyomni. Mert ugye azért kicsit el kellett használnom, mire felértem. Így szépen beosztogattam, aztán a végén 3 körre a vége előtt akkor pont elég volt, hogy egy ilyen 5 liter per körös fogyasztással tudjam utánok nyomatni a dolgokat, aztán így jött ki. A Getfly hibázott, egyet kihasználtam, erre vártam igazából. Tominak meg az utolsó pillanatban szúrtam be ott az enyásba. Lehet, hogy egy kicsit agresszíve vagyok, vagy még egy koc belefért volna, és akkor én vagyok előrébb egy milliméterre. Próbálkoztam ott előtte, hát benne van, ez egy kicsit rászorultam a rázóra, hát ez van. Hát volt egy kis test elleni küzdelem köztetek valóban. Hát ez benne van. És még egy utolsó kérdés hozzád. Bár a sportban nem igen szokás, ha megvolna, én azért mégis megkérdezném, hogy érzed, ha nincs az elején ez a hiba, te akár a futamot is megnyerhetted volna, hogy érzed magadról? Hát ez mindig benne van, hogy megnyerhetem a futamot. De hogy szerény! Az az Jó! Ez mindig benne van, de ez általában le kell győzzem magamat is, meg még 1-2 embert. Akkor ez tökéletes zárszó mai estére. Ha már így! Igen, így van. Hát most mit szerénykedj? Visszaadnám a lekonfot, akkor átadnám. Én azt hittem, hogy a világ legönimádóbb, egoistább, öncentrikusabb emberét Kuti Horváth Csabának hívják, mert ő mindenben a legjobb maga szerint. Ez eddig a pillanatig hitted. Igen, de nem. Köszönjük, Voodoo. Újat tanultunk ma is, nehogy megsértődj, semmi bántás nincsen benne. Gratulálok én is. Nem, vagy szépen csillog az ezüst is. Meg a bronz. Hát pláne, hogy bronz, az Csabi szerintem mostantól te maradj csöndbe. Na, én ezt magamra értettem. A egoizmusnál tartottunk. Hát van ez így, igen. Gratulálok a győzteseknek, meg a veszteseknek is. így most ezt Csabira gondoltam, de mindegy. 2 hét, jövő héten találkozunk, vagy 2 hét múlva találkozunk, ezt még nem tudom. Mert most már 2 hét szünet volt, de... Igen. Hát velem... Hát veled, az téged, te kit érdekel, Szentgyörgyről beszélünk. Na, kérem szépen, hát köszönjük a figyelmet a kedves nézőknek. Amikor lesz MTCC, akkor mi itt leszünk, Voodooék is itt lesznek valószínűleg. Nem tudom már mit akarok mondani, nagyon kellemes szép éjszakát kívánok mindenkinek, nektek srácok, még egyszer köszönjük ezt a jó futamot, pláne ezt a fantasztikus befutót. Muneznek köszönjük, hogy adott képet, szerencsére a hangját annyira sűrűn nem kellett hallanunk. Hát Csabi, nem teszem, Munez. Csabi, neked is köszönöm, hogy itt voltál, meg magamnak is köszönjétek ti, hogy én itt voltam. Mindenkinek további szép estét kívánok, sziasztok! Sziasztok!